Diákok, tanárok és minden kedves hallgatónk! Nagy szeretettel köszöntünk benneteket a februári hónap első iskola rádió adásában. Reméljük, jól indult a napotok, és készen álltok egy kis jókedvre, hasznos információkra és farsangi hangulatra. A mai adásunk egy kicsit hosszabb lesz a megszokottnál, de nem véletlenül egy igazán különleges hét előtt állunk. Tele programokkal, élményekkel és egy nagyon fontos közös céllal. Kezdjünk az időjárással, mert ez a hét több szempontból is változatos lesz. Kedden, vagyis ma borult és esős idő várható, a nappali hőmérséklet körülbelül 6 fok körül alakul. Szerdán kettős fronthatás érkezik, így továbbra is számítani kell csapadékra, a hőmérséklet pedig nagyjából 8 fokig emelkedik. Csütörtökön és pénteken már enyhébb időre készülhetünk, akár 10-11 fok is lehet. Figyelem, figyelem, már csak 2 nap van hátra a farsangi mulatságig. Igen, már csak 2 kell aludni, és csütörtökön minden jelmezekről, zenéről és táncról és jókedvről fog szólni. A hét legnagyobb eseménye a farsangi mulatság, amelyet 2026. február 5-én csütörtökön rendezünk meg a Tiszabői sportcsarnokban. A belépés díjtalan, a program 10 órakor kezdődik, és igazán színes kínálattal várunk benneteket. Jelmezverseny díjazással, karaoke verseny, zene és tánc, tombola értékes nyereményekkel, valamint büféfánkkal, édességekkel, üdítőkkel, szendvicsekkel és pudinggal. Ha még nincs jelmezed, ne aggódj, nem bonyolultság számít. Egy sapka, egy szemüveg, egy köpeny vagy egy vicces póló, és már is kész egy kreatív jelmez. Lehet szuperhős, sportoló, mesefigura, vagy akár egy teljesen kitalált karakter is. A legfontosabb, hogy jól érezd magad. Ez a farsangi mulatság nem csak szórakozásról szól. Ez egy jótékonysági rendezvény, ahol együtt segíthetünk. A rendezvény teljes bevételét a Hetényi Géza Kórház koraszülött osztályának ajánljuk fel. Minden támogatás számít, minden részvétel fontos. Lehet, hogy csak egy tombola jegyet veszel, vagy veszel egy fánkot, de ezzel már segítesz. Köszönjük mindenkinek, aki eljön, támogat, megosztja ezt az eseményt, és részese lesz ennek a nemes célnak. Most pedig jöjjön az adás egyik legkedvesebb része, a heti születésnaposok köszöntése. Ezúton szeretnénk nagyon sok boldogságot, egészséget, vidámságot és mosolyt kívánni mindenkinek, aki ezen a héten ünnepel. Boldog születésnapot kívánunk Bruna Sándornak a 8. A osztályból, Farkas Anna Jennifernek a 7. A osztályból, Tóth Annabella Kiarának a 6. B osztályból, Túró Barbarának az 5. B osztályból, Puzsik Lászlónak a 6. B osztályból, és Mága Dominiknak a 4. B osztályból. Legyen ez a hetetek tele örömmel, meglepetésekkel és szép pillanatokkal. A mai adás végére természetesen zene is jár, de most egy kicsit különlegesebb formában. Egy olyan dalt hallhattok, amit mesterséges intelligencia segítségével készítettünk a Suno nevű zenei programmal. A dal farsangi héthez, a közösséghez és összefogáshoz kapcsolódik, és kifejezetten az iskola rádió számára készült. Fogadjátok szeretettel ezt a farsangi hangulatú dalt. Ez volt a 2026. február 3-ai iskola rádió adásunk. Legyen vidám, biztonságos és élményekben gazdag hetetek, és találkozzunk csütörtökön a farsangi mulatságon. Sziasztok!
Reggel szól a csengő, indul egy új nap. Nevetés a folyosón, minden arc vidám. Színes maskok, jelmezek, farsangi hét. Valami most más, valami most szép. Ha összefogunk, minden könnyebb lesz. Egy mosoly is számít, ne felejtsd el. Együtt ezen a héten, szívből igazán. Iskolánk most ünnepel, mindenki talán. Segítünk, ha kell, és együtt nevetünk. Az iskola rádió küldik Kiara és Márkó velünk. Ezen a héten ünnepel sok jó barát. Szóljon most a dal, hallja az egész iskolát. Bruna Sándor, Anett, Anna Bella, Barbara, László és Dominik ma benne van a refrénben. Egy torta, egy mosoly, egy jó kívánság, legyen boldog minden szülinapos diák. Együtt ezen a héten, szívből igazán, ez a dal most nektek szól, hallja minden tanár. Nevetés, jókedv, együtt ünneplünk, az iskola rádió küldik Kiara és Márkó velünk. Farsangi dallam szól, tánc a termeken át. Egy jó ügyért dobban most sok kis szív tovább. Ha adsz egy percet, vagy csak ott vagy ma, egy apró segítség is hatalmas csoda. Kicsi hícs, nagy remény, együtt erősebb minden élmény. Ha összetartunk, nincs lehetetlen. Ez a hét rólunk szól, együtt rendületlen. Együtt ezen a héten, most és mindig már, a jókedv és a segítség kéz a kézben jár. Hallgassd a dalt, és érezd, nem vagy egyedül, az iskola rádió